A hóvirág. A hóvirág 20 cm magas vadvirág. Kora tavasszal, februárban, márciusban elsőként nyit virágot. A hóvirág hagymás, bojtos gyökerű növény. Hagymáját barna pikkelyek borítják. Két levele fejlődik, ezek sötétzöldek, lándzsa alakúak. Vékony, sötétzöld szára egyetlen virágot hoz. A virágnak 6 szirma van. A külső 3 szirom hófehér, tojásdad alakú. A belső 3 sokkal kisebb, mint a külső. Ezek is fehér színűek, de a szélük zöld. A hóvirág félárnyékos helyen él. A kertekben dísznövényként is termesztik. Az illatos ibolya. Az illatos ibolya márciusban, áprilisban nyíló vadvirág. Erdőkben, bokros vidékeken él, de dísznövényként kertekben is megtalálható. Az ibolya gyökérzete egy vastagabb főgyökérből és több vékonyabb mellékgyökérből áll. Levelei sötétzöldek, szív alakúak, csipkés szélűek. Az ibolya indás növény. Szára sötétzöld, 10 cm magas. Virága kicsi, 5 szirmú. Nagyon kellemes illatú, sötét lila színű. Az ibolya gyógynövény. A levelét és a gyökerét gyűjtik.